Majd nagyon szomorú hírrel jöttem hozzátok. Valószínűleg már láttátok a közösségi médiában. 2025. szeptember 10-én Charlie Kirk konzervatív vezető, aki prédikátor és evangélista is volt, tragikus módon lelőttek és megölték, miközben az Utah Valley Egyetemen beszédet tartott. Ami történt, ez egy sokkoló politikai erőszakos cselekmény volt, amely valóban megrázta nemzetünket. 5 dolgot szeretnék megosztani veletek, miközben feldolgozom ezt az eseményt, és imádkozunk a családjáért. Körülbelül 12:10-kor a helyi időzónában Charlie Kirk az amerikai comeback tour keretében beszédet tartott utakban. Beszéd közben körülbelül 200 yard távolságból lövés dördült állítólag a Lucy Center Building tetejéről. A videón látható, hogy Kirk nyakát találta el a lövés, összeesett, a tanúk vérfoltokat láttak, miközben káosz tört ki a tömegben. Az emberek pánikban estek, sikoltoztak, elmenekültek a helyszínről. Először a hatóságok bejelentették, hogy a gyanúsítottat őrizetbe vették, de később tisztázták, hogy ez téves információ volt. Jelenleg a lövöldöző még szabadlábon van. Bár néhány barátom szerint az FBI már azonosította a lövöldözőt. Charlie Kirköt kórházba szállították, de súlyos sérülései miatt ma elhunyt. Az FBI és az ATF is csatlakozott a nyomozáshoz, az Utah Valley campusza pedig a támadás után azonnal bezárta a kapuit. Mindkét politikai párt vezetői, valamint számos lelkész elítélte a lövöldözést, és elfogadhatatlan politikai erőszaknak minősítette. Néhányan talán tudjátok, talán nem, de Charlie Kirk mindössze 31 éves volt. 2012-ben megalapította a Turning Point USA szervezetet, amely Amerika egyik legbefolyásosabb konzervatív diák szervezetévé épített ki. Nagyon fontos szerepet játszott a fiatal konzervatívok mozgósításában a keresztény hit, a család szabadság védelmében, valamint a bibliai értékek mellett való határozott kiállásában egy egyre ellenségesebb kultúrában. Feleségemmel rendszeresen néztük a videókat, ahol diákok kérdeztek tőle, és ő egyszerűen hihetetlen vitázó volt. Nagyon rövid idő alatt tudott információkat közölni, és nagyon kedves volt azokkal, akik nem értettek vele egyet, de ugyanakkor nagyon határozott is. Kirk Donald Trump elnök nagyon hűséges támogatója volt, és fáradhatatlanul dolgozott azért, hogy hangot adjon a következő generáció keresztényeinek és konzervatívjainak. Sokan úgy gondolják, hogy ő volt az egyik kulcsfontosságú tényező, amely segítette Donald Trumpot az újraválasztásán. Akár egyetértünk vele minden kérdésben, akár nem, a Krisztusért, az életért és az igazságért való bátorság egy olyan világban, ami ezeket az értékeket kigúnyolja, igazán inspiráló. Keresztényként, lelkészként és azoknak az embereknek a leszármazottjaként, akiket Jézusért öltek meg. Ez emlékeztet engem dolgokra, és néhány dolgot magammal is viszek. Az első az, hogy aktív, nyílt kereszténynek lenni Amerikában már nem teljesen biztonságos. Egy olyan nemzetben élünk, amely a szólásszabadságon és a vallásszabadságon alapszik. Ma azonban épp ezeket a szabadságjogokat támadják. Mai Amerikában bátran kiállni Jézus mellett gyakran nagy árat kell fizetni érte. Gúnyolódás, kirekesztés, cenzúra és tragikus módon akár erőszak is történhet. A Biblia figyelmeztet minket erre, hogy eljönnek ezek a napok. Jézus azt mondja, mindenki gyűlölni fog titeket az én nevemért. Charlie Kirk bátor keresztényként állt ki, mint hang a barátságtalan kultúrában. Ez a tragédia megmutatja nekünk, hogy korunkban egyre nagyobb árat kell fizetnünk a tanítványságért. Az elhívásunk mindig ugyanaz. Vegyétek fel a keresztet, és kövessétek őt, és Charlie ezt hűségesen tette. A második dolog, amit látok, hogy nem szabad hagyni, hogy a félelem elhallgattasson minket. Ez látványa minden vezetőnek és minden pásztornak hidegrázást okozhat. Ez pusztító. Feleségemmel ülünk, és ő azt mondta, aggódom, értünk. Tudjátok, üzentem egy embernek a csapatunkból, aki a biztonságunkért felel. Tudjátok, Charlie-nak jó biztonsági szolgálata volt. Ezért könnyű engedni a félelemnek, de pontosan ezt akarja az ellenség. Félsz Krisztusról beszélni? Templomba menni? Bátran kiállni Jézus mellett?
Félelem az ellenség fegyvere, amely elhallgattatja a szádat. Az ellenség nem tudja elpusztítani az evangéliumot, megpróbálja elhallgattatni a hírnököt. Mártírok vére mindig is az egyház magja volt. Az első apostoloktól kezdve a történelem során a hűséges férfi és nőkig az üldöztetés csak tovább terjesztette az üzenetet. Ha olvasod a Bibliát, Máté evangéliumát, Mátét karddal ölték meg Etiópiában. Márkot az alexandriai utcákon hurcolták végig, amíg meg nem halt. Lukácsot Görögországban felakasztották. Pétert Rómában fejjel lefelé keresztre feszítették. Pált Néró parancsára lefejezték. Andrást keresztre feszítették, és utolsó lehelletéig prédikált. Mindegyikük megmentette volna az életét, ha csendben marad. El akarod kerülni az üldözést? Hallgass. Légy gyáva. De Charlie nem volt az, és neked sem kell annak lennél. Nem szabad félelemből visszavonulnod. Hittel kell előre haladnod. Charlie, mindazok, akik előttünk jártak, ők a félelem helyett a hitet választották. Bátorságuk elvitte az evangéliumot a nemzetekhez, és nekünk is követnünk a példáját. Az ellenség meg akar minket félelmíteni, de 2 Timóteusra 1:7 azt mondja, mert Isten nem a félelem szellemét adta nekünk, hanem a hatalom, szeretet és józan elme szellemét. Harmadszor, miközben feldolgozzuk ezt, tudjátok, hogy sok és a hullám fájdalom ér minket, de meg kell értenünk, hogy reménnyel gyászolunk. Gyászoljuk a halálát, ez sokkoló, ez szívszorító veszteség, ez gyomorforgató. De ellentétben ezzel a világgal mi nem remény nélkül gyászolunk. A Biblia 1 Tesszalonika 4:13-ban azt mondja, mi nem gyászolunk úgy, mint a többi ember, akinek nincs reménye. A gonosz lecsapott, de a gonosz nem győzött. Jézus János 10:10-ben megígérte, hogy míg a tolvaj azért jön, hogy lopjon, öljön és pusztítson, Jézus azért jött, hogy életet adjon, bőséges életet, örök életet. Charlie elhagyta ezt a világot, de Krisztusban való élete a síron túl is folytatódik. A feltámadás biztosított bennünket arról, hogy a halál nem a vég, hanem csak az ajtó Jézus Krisztussal való örök életben. Könnyeink valódiak, a szívfájdalom valódi, de a reményünk is az. Negyedszer. 31 éves volt. Ez arra emlékeztet, hogy az élet rövid. Milyen múlandó is az élet a földön. A Biblia nagyon élénk képet fest a halandóságunkról. A Szentírás Jobb 7:7-ben azt mondja, hogy az életünk olyan, mint a szél. 1 Péter 1:24-ben azt mondja, hogy az életünk olyan, mint a hervadó fű. Jobb 14:2-ben azt mondja, hogy az élet olyan, mint a virág, amely elhervad. Prédikátor 6:12 azt mondja, hogy az élet olyan, mint az árnyék, amely elmúlik. Jakab 4:14-ben azt mondja, hogy olyan, mint a pára, amely eltűnik. Ma itt vagyunk, holnap már nem. Ezért mondja Jézus, hogy aki nem veszi fel a keresztjét, és nem követ engem, az nem méltó hozzám. Ha ragaszkodunk ehhez az élethez, elveszítjük, de ha Krisztusért elveszítjük, az örökkévalóságot nyerjük meg. Charlie élete kihívás elé állít minket. Azért élsz, ami igazán fontos. Készen állsz arra, hogy bármely pillanatban találkozz a Teremtőddel? Vitatkozhatunk Jézus második eljöveteléről, nagy nyomorúság előtti elragadtatásról, vagy utána való elragadtatásról, vagy a közepén történő elragadtatásról. De tudjátok, én mindig azt állítom, hogy az idő, amikor találkozunk az Úrral, nem feltétlenül érkezik meg előre bejelentve. Lehet, hogy nem kapunk figyelmeztetést, ezért úgy kell élnünk, hogy Istennek tetsző legyen. Charlie missziójának teljesítése közben adta életét. Végezetül imádkozzunk a családjáért, a szervezetükért, imádkozzunk a nemzetünkért. Ilyen pillanatokban a legnagyobb fegyver az imádság. Imádkozunk Charlie feleségéért, gyermekeiért, hogy a Szent Szellem vigasztalása vegye körül őket. Imádkozzunk a Turning Point USA-ért, hogy Isten felemeljen hangokat, hogy folytassák Charlie által megkezdett misszióját. Imádkozzunk nemzetünkért is, hogy ez a tragédia ne okozzon további megosztottságot, hanem inkább az igazság és az igazságosság újjáéledését hozza el. Nemzetünknek szüksége van újjáéledésre. Nem csak több szabálypolitika, rendelet, gonosz erők tombolnak nemzetünkben, és hogy a fény egyre erősebben ragyog, a sötétség is egyre inkább megmutatja csúnya arcát. Látjuk, hogy egy démon által megszállt férfi fegyvert fogott és lelőtt egy gyereket. Láttuk, amikor egy őrült férfi megtámadott egy metróban utazó lányt, aki Ukrajnából a háború elől menekült, csak hogy rájöjjön, hogy a háború ott ül mögötte. És ez az ember az emberek szeme láttára halálra szúrta.
2 Krónika 7.14-ben ez áll: ha az én népem, amely az én nevemről neveztetik, megalázza magát, imádkozik, az ő arcát keresi, és elfordul gonosz útjaitól, akkor én meghallgatom az égből, megbocsátom bűneiket, és meggyógyítom földjüket. Isten gyógyítsa meg nemzetünket, erősítse meg az egyházát, és bátorítson mindannyiunkat, hogy kompromisszumok nélkül álljunk ki az igazság mellett. Ha tetszett a podcast, küldd el bátran szeretteidnek, ismerőseidnek. Iratkozz fel a Jeltó csatornára, így értesítést kapsz a legfrissebb tartalmainkról. Amennyiben számodra is értéket képviselnek videóink, podcastjaink, lehetőséged van támogatni minket, akár támogatói oldalunkon keresztül, vagy banki átutalással. Találkozunk holnap, Isten áldjon!